Üdvözöllek, Zsolti! Szia! Köszi, hogy eljöttél így a bokros teendőid. Elengedtek így hozzám, így elgyere, egy ilyesmi. Tudom, hogy elég elfoglalt vagy, meg minden hasonló. Tanulsz, különböző dolgokat csinálsz, amiről fogunk beszélni is, de mit szólnál hozzá, hogyha a mai beszélgetésünket egy találós kérdéssel indítanám? Találós Egy kérdéssel. találós kérdéssel. Jó, hogy az ilyesmiben? Jó, hát megpróbáljuk. Nem mondok semmit. Mi az? A feldobott fehér, de a leesik sikít. Ezt már hallottam. Csak nem jegyeztem meg. Feldobott fehér. De a leesik sikít. Fogalmam sincs. Mennyasszony. Mennyasszony? Úristen. Hány mennyasszonyod volt már? Nem tudom összeszámolni. De egyiket se dobálták, meg nem Nem dobálták? Nem dobálták. Ezt azért mondjuk el, hogy miért is volt neked ilyen sok mennyasszonyod. Nem voltál ilyen sokszor vőlegény? Nem, azért nem vőlegény voltam. Hát a vőfékedés véget ugye abban foglalkozom így hobbiként. Nem tudom, nagyon élvezem. Ugye eleve egy embercentrikusnak mondanám magamat. Egyértelműen. És tök jó érzés az, hogy folyamatosan emberek közt vagyok, és akkor az is egy jó érzés, hogy figyelnek rám, ugye. Meg hát jó érzés az, hogy megbíznak az emberek benned, és igazából ezt a napot úgymondva rábízzák néha egy teljesen idegen emberre, mert van, hogy egyszer-kétszer találkozunk, közben online még Messengeren vagy valahol kommunikálunk, vagy bármi, vagy intézünk videóhívást, indítunk, de azon kívül ugye teljesen idegen a számomra is, úgymond a fiatal pár, ami számomra nem jelent gondot, ugye, de viszont ő nekik egy elég nagy felelősséget adnak valakire, meg hát megbíznak benne, meg az egész napot úgymondva a legszebb napjukat. Hát a kezedbe adják igazából, hogy irányítsd. Ja. De amúgy te ezt már gyerekkorod óta csinálod amúgy, tehát hogy emlékszek rá, hogy még kisrác voltál, és már benne voltál a családi körben, meg így nem tudom, erre-arra. Igen. Tehát ebben nem, hogy beleszülettél, de azért úgy régóta csinálod. Hány éves korodban kezdted amúgy? Vagy mikor hát, első felkérés, hogy ez így honnan jött? Ez egész bonyolult ez a dolog. 9 évesen tanultam meg az első 2 versemet talán. Hát az úgy kezdődött, hogy apukámék benne voltak még amit itt rendezett megboldogult Ősszabó Feri bácsi, és mentek át magyarokhoz lakodalom bemutatóra. És lakodalmakat mutattak be, de ez úgy nézett ki, hogy még Nagy Magyarország, ugye, meg minden, és akkor a többi környező ilyen országokból is még jöttek, ugye, ezek a magyarok, a külhoni magyarok, és mindenki Magyarországra Csorvásra ment, és ott bemutatta mindenki, hogy náluk hogyan zajlik egy lakodalom. És akkor volt egy kis zsűrizés ott, meg valami hasonló mindig intéztek, hogy melyik tetszett legjobban, ki adta legjobban elő, és akkor kitalálták, ők már nem elsőnek voltak, ugye, és kitalálták, hogy mi lenne, hogyha a kisgyereknek megtanítanánk egy-két verset, és akkor őt is beütöztetnénk, meg ilyen hasonló. Hát én nem emlékszek teljesen rá, de tudom, hogy első alkalommal, amikor 9 évesen akartunk átmenni, akkor a határon nem engedtek át, mert apukámnak az útlevelében hiányzott egy vonal. Ugye még akkor vízum volt, igen. Más volt, mint most, és akkor hiányzott valami vonal, a szerbek átengedtek, de viszont a magyar határon nem engedtek be, és akkor vissza kellett jönni valakinek, velem, és akkor az a mamám volt, mert ő is jött, és akkor hazajöttünk. Akkor aztán nem tudom, de hogy meddig vagy elmaradt, vagy nem rendezték meg, vagy talán én nem akartam menni, vagy nem tudom, de 12 évesen aztán eljutottam megint, 11-12 így van, és akkor már be is mutattam magamat úgymondva, meg végigvezettük az egészet, ugye Kávai Józska bácsival, ő volt az egyik tanítóm, és ővel végigvittük ezt az egészet. Nagyon jó élmény volt, mert van az a szakács, tudod, most hirtelen nem jut eszembe a neve, pedig ki akartam nagyon mondani,
már az is megboldogult, ha jól tudom. Tudod, olyan nagy kövér volt. Jó, majd eszembe Ha jut. eszembe jut, akkor elmondod. Ja, majd eszembe fog jutni. De most valami pont nem ugrik be. Semmi gáz. Na mindegy, is kaptam tőle 5000 forintot, mert hogy milyen cuki gyerek vagyok, meg milyen bele vagy minden, és akkor hát így zajlott le az első történetem. Aztán 14 éves, vagy úgy le is csengett ez az egész, aztán nem is foglalkoztam vele. Nem is volt aztán, ha jól tudom, vagy mi nem mentünk már. És utána jött megint egy indulat, és akkor a Horváth Kátai Ervin karolt föl, és akkor 14 éves koromban akkor végig belementem. Illetve jártam valamennyit a Kávai Józseffal is, ugye József bácsival. 2 évig másokkal mentem. Nem minden lagzira, hanem amikor sikerült, meg nekem is volt szabadidőm, mert jó, akkor sokat sportol, iskola, mindig persze. Volt valami, ami közben jött ugye hétvégénként is. És akkor amikor tudtam, akkor mentem velük. És akkor tanultam. Akkor mindig egyre több szerepet kaptam. Mindig tanultam új verseket, majdnem minden másik lakodalomra tanultam egy új verset. És akkor így a végén összejött, és akkor hát azt hiszem 15 évesen akkor volt az első lagzim magam. Totál egyedül. Totál egyedül. Ismertük őket, úgy is lett ahogy főkértek meg minden, hogy én mondtam nekik, hogy ez lenne az első, meg ők is mondták, hogy jó, semmi nem probléma. Meg akkor nem is kellett, nem volt annyira az a nagy, hagyományos lakodalom, és akkor így tudtam, hogy mindenre biztos, hogy van versem, hogy nem lesz új, úgymondva, és mondtam nekik, hogy jó, rendben, akkor elvállalom, és akkor ott történt meg az első lakodalom, ami egész jó pozitívan éltem meg szerint a fiatalok is azt mondták akkor, hogy tök jó volt, és hát akkor eldöntöttem, hogy akkor azt csináljuk tovább. És ennek már ugye így nagyjából majdnem 10 éve igazából. Hát hogy... 8, igen, 8. Hát jaj, édes tovább, úgy elég sok ideje már, hogy ezt így csinálgatod. Igen. És amikor mondtad, hogy ezt úgy kitanultad, egy szakmát gyakorlatilag, a szakmaként minősíthető, igen. hogy ezt így elszegődtél egy olyan emberhez, aki ezt ugye már gyakorolta és csinált, és akkor te ellested tőle az ilyen fordíjókat. Hát mondhatni igazából. Így is, de hát kérdeztem is, hogy persze. Ezt miért csináljuk, vagy mi ennek a jellemző, hogy miért szokták ezt csinálni, vagy hogy miért hagyomány ez, meg ilyen hasonló dolgok, és akkor mindig érdekelt, hogy de most itt mi van másképp, mint a múlt heti, és akkor tudod, mindig valamiben fejlődtem, és akkor végén mindig ugye az jött ki a végén, hogy nem mindenki ugyanazt kéri, ugye mindenhol valami egy kis változatosságban, vagy bármi, úgyhogy ja. És neked már eleve volt egy ruhád, ugye? Tehát hát vőfénynek kell legyen egy ruhája, ugye, amit a vőfény a vőfény, és neked is volt ilyen mini változata, ugye, hogy ezt így neked varták direkt. Igen. Anyukám rendezte, úgyhogy nekem csinálták. Aztán, mikor már nagyobb lettem, akkor kaptam egyet, akkor azt hiszem csak vartak rá ilyen valami díszítéseket. És akkor most egy 3 éve, 2 éve, nem is tudom, hogy csináltattam egy újat, vagy csináltattunk. Mert anyu mindenben benne akar lenni. És akkor ő rendezte ezt a részét igazából. Szerintem egész jó lett. Majd vág be ide egy képet. Tényleg, ja. Úgyhogy mindig egy kicsit nem is, hogy változtatni, hanem elhasználódik, egyszerűen használja az ember, és akkor újítani kell. Persze, hogyne. Ez egyébként érthető. De amúgy van ennek valami hagyománya, hogy megvan, hogy milyen esküvőkön milyen ruha kell, vagy ez így, vagy egyfajta stílus van, amit így visztek, vagy hát ez így... Én jelen pillanatban egyfajta stílust viszek, de vannak többféle, van aki egy szép pirosba, egy szép feketébe megy. Tehát ez a magyar színek azok úgy dominálnak, nem? Dominálnak, tehát hogy ez úgy igen. megvan. Igen, dominálnak, de vannak olyan vőfélyek, akik gyűjtik ezeket a
lakodalmakat, és akkor nem tudom, biztos láttál már, hogy van amelyik vőfénél, teli van szallagokkal a botja, hogy már alig tényleg rengeteg. Annak mi a funkció egyébként? Hát, hogy mutassa, hogy ő mennyi lakodalomban volt, ez ilyen... Ezt mindenhol összegyűjtik, és akkor persze, ezt úgy ráragasszák, vagy akasszák, most én soha nem csináltam, hogy őszinte legyek, nekem otthon van egy albumom, amivel gyűjtöm az esküvői képeket. De az én botom az igazából szerintem ilyen fél évente újítom a szallagot rajta, a díszítést. De hogy mire funkcionál a bot? Mert ezt én sosem tudtam, ezt csak így mutogattok vele, meg így... Hát a bőfének kell, hogy bot legyen. Tehát csak úgy, hogy legyen neki. Hát igen, hogy ráfigyeljenek, ha fölemeli, vagy bármi lássák a zenészek. Igen, ilyen igen. hasonló, hát ő a botos. Ja, én botos. Ja, amúgy vágom. Igazából soha nem néztem utána, hogy miért lett a vőfélyeknek botja, úgyhogy erre a kérdésre annyira nem tudok... De valószínűleg ez, amit mondta is, hogy figyelemfelkeltés céljából, hát hogy az ünneplő tömeg felé tudjon emelkedni azáltal, hogy új bejelentés következik, valaki megérkezett. A zenészeknek fontos, ugye, hogy lássák, hogy én akarok valamit mondani, igen. hogy figyeljenek rám, hogy álljanak meg, vagy ilyen hasonló dolgok. És a legelső önálló esteden úgy mondván izgultál nagyon? Persze, hát az szerintem egy 2-3 évig nem csillapodott le teljesen. Ennyire? Tényleg? Igen. Hát mindig új emberekkel vagy új embereket ismersz meg. Nem tudod, hogy hogyan viszonyulnak hozzád, hiába próbálok én kedves lenni, vagy bármi, hogyha eleve valaki egy olyan ember, aki... Amúgy volt ilyen? Hogy ilyen ellenszenves emberekkel vannak. De hát én mindig azt mondom, hogy 140 személyes lakodalomban 140 embernek nem fogsz megfelelni, de úgy próbáld csinálni, hogy ez a 120 személynek felelj meg, ne a 20 embert nézed. Mindig vannak olyan dolgok, akik próbálnak egy kicsit beleszólni, vagy akarnak valamit, amit tudom, hogy nem lehet, vagy nagyon durva lenne, igen. Vagy már ittas állapotban vannak, és akkor igen. Belevágnak a versbe, pont azért is, meg ilyen hasonló dolgok ugye szoktak lenni, de na ezeket a dolgokat, azt mondom, hogy ez a tapasztalat kellett, hogy ezeket a dolgokat el tud úgymondva engedni. Egyik füleden be, a másikon ki. És akkor ugye 3 évig azért, hogyha valaki egy kicsit, nem azt mondom, hogy keményebben vagy bármi, akkor úgy, most ez mi? Vagy belekiabált, akkor úgy lehet, hogy megakadtam a versnél. Aztán lehet, hogy folytattam, csak hogy megtorpantam, hogy most ennek még kellett belekiabálni. Na és akkor most már ezek a dolgok ugye abszolút nem zavarnak. Sőt, gondolom néha, hogy homat is csinálsz belőle, nem? Vagy így nem tudod így néha belefűzni így a dolgokat? De, lehet. Ugye? Minél több verset tudsz, illetve több lakodalomba vagy, tanulsz mindig újat, fejlődsz, mindig bele lehet plusz dolgokat tenni. Ugye van azért a vőfékedésnek is igazából egy ilyen nem monoton dolognak mondanám, de a verseknek körülbelül majdnem mindegyiknek egy ilyen azonos ritmusa van, vagy ilyen hasonló. Igen. És akkor lehet folyamatosan fűzni, mondjuk az egyik versbe az egyik részlet, pont beleírik egy másik versnek a részletébe, és akkor össze tudod mondjuk a kettőt is kombinálni. Aha. Tehát ahogy szoktál innen imprózni, ugye? Tehát egy kicsit hát, megszínesíted, vagy hogy is fogalmazzak. Van, amikor kell, van, amikor nem, van, amikor éppen olyan dolog történt, és akkor azt is belefoglalom. De igazából, hogyha egész végig a hagyomány, ez már igazából egy picit átmegy ugye a ceremónia dologra is, hogy próbál színesebbé tenni, viccesebbé. Ugye régen ez a hagyomány igazából csak, hogy le kellett ugye vezetni a fiatalokat el kellett időben, hogy meg kellett, hogy érkezzenek a polgárira, a templomira. Persze lehet, hogy akkor is vicceskedtek, de hogy szerint szövegben nem voltak. Vagyis voltak viccek, ilyen régi viccek, hogy amik nem azok az erős viccek, vagy hogy mondjam, amelyik egy kicsit már átmegy az intim részére. De voltak ott is olyan dolgok, eleve már benne versben. Úgy írták már meg, úgy találták ki, ugye. De most mindig lehet rögtönözni is, meg belevinni többet amúgy a kérdésedre. Ez neked egy esküvőre, vagy egy ceremóniára mennyi ideig tart felkészülnöd? Ugye mondtad, hogy mindig szoktál készülni új versekkel, de azért gondolom, végül is belerakod, vagy így mennyi ideig tart ez a felkészülés neked?
hogyha mondjuk felkérnek, akkor utána... Vőféken, Igen. Akkor Hát utána... igazából ugye mindegyik esküvőre tudom, hogy mit kell, hogy elkészítsek, mi az, ami kell, hogy legyen. Na most már annyi verseny van, úgymond nem saját magam írtam, vagy hogy mondom, annyit tanultam már meg, hogy igazából nem tanulok már minden esküvőre újat. Van, ami nagyon megtetszik, vagy meglátom, éppen kinyitottam ott is, ez jó vers, ez szerintem nagyon illene, akkor azt megtanulom. De lehet, hogy pont az egyik esküvőn nem illik pont az a szöveg, szóval lehet, hogy a levesre is mondjuk van 2-3 vers. Ugye néha szokott ebéd is lenni, nem csak vacsoránál leves. Olyan dolgokra néha fel kell, hogy készüljél, hogy lehet, hogy egy alkalommal, vagy egyfajtát kétszer is be kell, hogy köszöntsd, csak az egyik mondjuk raguleves, a másik pedig még tyúkleves, vagy az is raguleves is, az csak, hogy az egyik sárga, aranysárga, a másik pedig ugye raguleves. Tehát igazából te már most tudnál itt imprózni szinte egy menüsorra való versikét, nem? Hát lehetne, igen. Lehetne. Ez nagyon durva. Hogy lehetne, hát főkonferálnánk, tudod, itt az egészet, kiválasztanánk ilyen könyveket, és akkor az egyikre nem. De amúgy, be lehetne köszönteni. És ugye mondtad, hogy néha csak így rátalálsz valamire, ami megtetszik, egy új versik. Hol szoktál igazából ezeket utána keresni? Hogy az interneten beírod dolgokat, vagy vannak vőfénykönyvek, vagy ezt hogy kell elképzelni? Vannak vőfénykönyvek, így van, régen csináltak a vőfénykönyvet, aki rengeteg verset írt. Tényleg, hogy ilyen 70-80-as oldalak is teli van verse. Ez nagyon durva. Ja. És fogalmam sem volt még egyébként. Teljesen igazából ledöbbentett, mert próbáltam én is írni, meg írtam is saját verset, meg minden, de mindig nyertem valahonnan az ötletet. De azok, akik maguknak írták elsőnek, minden, azért nagyon durva lehetett számukra, de amúgy az interneten is nagyon sok vers van fent. Nagyon sok mindenre rá tudsz keresni, nagyon sok minden van most már ugye az interneten, ugye ezt a kort éljük. Tényleg a játékoktól kezdve lassan már azt mondom, hogy majdnem az interneten meg tudsz tanulni vőfékedni is talán, hogyha lesz annyi versed, illetve a ceremóniamester is tud lenni az ember, de a tapasztalat azért az mindig kell, igen. Meg fontos szerintem, de akinek van egy kis lendülete hozzá, illetve van egy kis, nem is, hogy kényszere, hanem hogy mondják, hogy adottságom, az simán bele tud tanulni, ugye. Hát neked egyébként olyan karizmád van, meg olyan kiállásod, meg hangod, mert ugye ezt csendes emberként nem lehetne művelni, meg ugye karizmatikusnak kell lenni, és te az vagy, tehát hogy tényleg azért le a kalappal előtted. De amúgy tudsz valami olyat mondani, ami ilyen vicces eset történt? Vagy bakik, vagy, baki az volt, vagy akár ilyen részeges sztori esetleg, ami így megkapott, vagy van olyan lagzi, ami tényleg úgy maradandót alkotott benned valójában? Hát elsőnek mindig igazából szebb pillanatok azok, amik mondjuk az első, amikor jött, volt a gyertyafénykeringő, és akkor kicsit másképp csináltuk, mint a megszokott, és akkor körbeálltunk, és közben nyomták azt a füstöt be, igen, ugye? Igen. Mondjuk ez az első emlékem, megvan az első lakodalomról, amikor ezt elsőnek láttam, hogy ilyet csinálnak, ugye? De volt baki is, mondjuk amikor még kisebb voltam, még az első bakin, amire nagyon rémlik, az akkor kezdtem szerintem az Ervinnel járni, ott ez a 13-14 éves lettem, és akkor én kerültem sorra, hogy én mondjam el verset, de ez talán ott az első 2 lagzi, hogy éppen elkezdtem járni már minden, és akkor azt hiszem mondtam az ifjú pár köszöntőt, és akkor megakadtam, és nem tudtam folytatni, ugye, és akkor itt megint előjön a tapasztalatlanság, és akkor megakadtam, és úgy lesokkolódtam, vagy hogy lemerevedtem, és akkor nem jutott eszembe semmi, tudod. És ilyenkor mi a teendő? Hát ilyenkor én nem tudtam mit csinálni, akkor ott volt az Ervin, ugye, aki átvette, de hát történtek ilyen bagik is. Hát jó van, ez ugye tapasztalat a rutinnal, ugye azért művöldik, ahogy mondtad is, és mondjuk
hogyha rutinosan történik ez meg veled, akkor mit csinálsz? Akkor kirölgöd saját magadat, vagy így tovább lépsz? Vagy, Nem, vagy... rutinosan nincs olyan, hogy megakadjak igazából. Aha, hogy így ennyivel kivágod magad, értem. Jó, jogos igen. egyébként. Akkor jogos. igazából jön, tudom egyből hozzápászítani másik vershez, vagy be tudom fejezni egy másik versnek a végére, ami ugyan arra illik, vagy ugyan a, igen, mondjuk az ifjú pár köszöntő, de viszont egy másik versnek a véged. Hogyha mondjuk van olyan, hogy megakadok. Volt mondjuk, nem tudom mikor utoljára, hogy megakadtam, vagy nem, hogy megakadtam, hanem improvizálnom kellett. De hát, hogy mondjam, fiatal vagyok, megvan még a fejem. Kellett a pénzig. Igen. Nem csak a pénzig csináltam, amúgy ez fontos kihangsúlyoznom, hogy oké, ott van ez a pénz, nem azt mondom, hogy nem, mindig jó jön, nem azt sem mondhatom, hogy nem, de számomra többet ér az, hogy mikor elmegyek az utcán, akkor tudom, hogy mert igazából a nevekkel nem vagyok annyira jóba, de viszont az arcokkal, az nagyon meg tudom jegyezni az arcokat, és tudom, hogy már voltunk vele, meg minden, és akkor köszönnek oda, meg hogy nézd, ott van a kisfőfé, mert máskor mindig a kisfőfé, jó van, most már egy kicsit nagyon vagyok, de mindig a kisfőfét mondták, ott a kisfőfé, és akkor hogy tök jó volt. Meg azért sokan még most is, hogy ugyan már te vőfékezz, komolyan, én vőfékezek, mikor megiszunk, elmegyünk bulizni, ugye hát mindenkinek van élet, elmegyünk bulizni 6-7 sör után, és akkor jönnek ott random emberek, és akkor bulizunk együtt, meg hogyha ismerkedek össze valakivel, vagy bármi. Szoktam menni vőfék, te vőfénkedni, 6 sör után, tudod, hogy már... De amúgy tényleg te vőfényként ihatsz a lakodalmakban? Vagy megvan, hogy mennyit ihatsz különben? Nincs megtiltva. De szerintem nem szép dolog az, hogyha a vőfény iszik. A hangomvéget szoktam, szerintem az egész nap alatt, ameddig ott vagyok, meg minden, addig meg szoktam inni szerintem 2 vagy 3 kupica pálinkát, mert az jó a hangra, ugye. Meg tiszteletkedés, ugye a kocintás. Akkor így van, a kocintásoknál. Meg hát ott a végén szoktam már, szerintem ott szokott lenni a 4. italom, amikor visszajön az új ember meg az új asszony, és akkor ott még szoktunk csinálni egy közös kocintást, mielőtt el szoktam búcsúzni, de általában még ott szoktam velük maradni teljesen a végig, mert körbe viszem velük a tálcát, körbe kínálgatok velük, meg hasonló, vigyázom, hogy lenégyják teljesen magukat, mert ugye mindenki... Ez is a dolgod még különben, hogy oda kell figyelned, hogy például a vőlegény ne igye le magát a sárga földig? Hát figyelni kell rájuk mindenféleképpen. Nem azt mondom, hogy én mondom még azt, hogy te mit csinálj, de én oda szoktam menni, és akkor, hogyha látom, hogy valami probléma van, vagy bármi, hogy nyugodtan jelezzenek, szóljanak, vagy én szoktam mondani nekik, hogy 10 perc múlva indulunk, menjetek el mosdóba, rendezzétek el magatokat, akkor szoktam azt is meg szoktam említeni, hogy jó lenne addig nem berúgni, még legalább a polgári, meg a templomi le nem zajlik. Volt már rá példa, de ez igazából abba jár, vagy azóta van, mert régebben nem emlékszek annyira, hogy szétcsapták volna magukat a vőlegények, vagy időközben kidőtt volna valaki, mondjuk a násznagy, vagy valamelyik szülő. És most már, hogy modernabb, és változik, és nem az a megszokott van, most már elvárják jobban a fiatalok, hogy nem is annyira menni, hanem ha lehet, akkor inkább ott csináljuk, ott csináljunk mindent, és akkor nem ez a hosszú fuvarozás, a 70-80 kilométereket az egyik a vőlegénytől a mennyasszonyig, majd a mennyasszonytól megyünk a terembe, ugye, és akkor most már próbálják leegyszerűsíteni inkább, hogy ne legyen az egész napos, de idén is 3 vagy 4 lagzin volt olyan, hogy reggel 9-kor már ott kellett, hogy legyek. Épp ezt akartam kérdezni különben, hogy neked egy munkanapod úgy meddig tart? Mikortól kezdesz, meddig? Hát ez nagyon változó, éppen ezt elmondom, vagy próbáltam elmondani, hogy van, amikor 9-kor, reggel 9-re már ott kell lenni, és akkor reggel 9-től kezdődik a búcsúztatóval, a vőlegény búcsúztató, megyünk kikérni a mennyasszony, megyünk a terembe, majd ott várjuk a vendégeket, meg ilyen az egész ugye, lakodalom, aztán már, hogy megy tovább, és meg van az, amikor délután 3:30 vagy 3 óra, vagy bármi, és akkor volt olyan is már, hogy a templomnál kezdtünk. A templomhoz kellett nekem is menni, mert oda gyűjt a mennyasszony vőlegény, oda voltak meghívva a vendégek, ott találkoztunk elsőnek, és akkor
mert a polgári már ugye előbb megtörtént magyaroknál, de templomi ez itt volt, és onnan indult a lakodalom. Na most ez annyival volt más, mint a többi, hogy olyankor már aztán nem mennek haza átöltözni az emberek, hanem megy tovább az egész. Van ott egy kis szünet igazából, de hogy nem azt veszi észre az ember, hogy akkor elmennek, most jó van, hogyha ilyen faluhelyen van, vagy bármi, hogy elmennek haza, megetetik az állatokat, átöltöznek, letusolnak, megfürdenek, és akkor utána jönnek vissza. A városban is igazából ugyanezt megcsinálják, csak rövidebb ideig tart, mert ők igazából csak hazamennek, letusolnak, vagy megfürdenek, átöltöznek, és akkor jönnek vissza, ugye. Igen. De itt faluhelyen mindig több időt szoktunk erre hagyni, mert az állatok véget tudják. El kell vinni a tejet, nem maradjunk tejnékig. Ja. Igen. Ja. Egyébként te voltál Enikőjének is, Öreg Enikőnek is ugye a főfénye. Az milyen volt? Mert ugye nézőink már találkoztak Enikővel ugye az első podcast alatt. Igen. Hát az is egy újdonság volt. Mondjuk az is egy nagyon szép történet, mikor kérdezted, hogy mi az, ami megmaradt. Hát most így belegondolva, most eszembe jutott több dolog, hogy volt már az, hogy lovaskocsival mentünk. Volt már az, hogy traktorral, volt az, hogy a vőlegény meg a mennyasszony motoron mentek. Tényleg rengeteg fajta, és akkor hát Enikőjék elgyűjtek autóval, és akkor a templomi után megfogták magukat, addigra elhozták nekik a görkorit, meg a biciklit, és akkor olyat se lát minden nap az ember, hogy a mennyasszony görkocsolja. Hát ez biztos. Úgyhogy ez is egy nagyon újdonság volt, meg hát vicces is volt, meg Enikő nagyon jó érezte magát, hogy szágulthatott a mennyasszonyi ruhában. Igen. Meg hát a vőlegény is biciklire jött, azt tekert utána, forogtak ottan, egy 10 percet ottan mutogatták magukat, és akkor utána aztán folytattuk tovább a lakodalmat, mentünk. Igen, aztán. Tehát ők is felkerültek arra a különleges polcodra, ugye, hogy azért nem mondanám, hogy különleges polc. Itt magamban különleges polc, ugye megmarad, de viszont otthon a képeket egy helyre teszem mindent, ráírom a hátuljára ugye a vezetéknév, keresztneveket, meg egy dátumot alá. Ezt így számoltatod ennyire, hogy felírkálsz mindent? Hát egyszer ez még nagyon szép lesz visszanézni. Az biztos, jaj, de jó. Hát most mit tudom, nem nehéz felírni a nevet, meg a dátumot. Jó, az biztos. Másnap, mikor felkelek általában, ugye, akkor meg szoktam csinálni. Vagy anyu megcsinálja, mire felkelek már. De ja, szerintem jó rendszerezni ezt egy kicsit. És akkor utána, amikor sorba teszed, majd visszanézed, azért az elég az unokákkal. Majd az unokákkal. Mit csinálsz? Hát hamarosan lesz majd egy munkád, szeptember 16-án. Arra is felkértek, ott leszek én is. Na, szuper, akkor meg tudsz látni majd. Igen, a maconkai lakodalomban. Igen, Kristóf és Kristófnál, igen, Edinánál. Nagyon várom személy szerint, mert akkor van a születésnapom is. Na, akkor majd még boldog születésnek. Úgyhogy lesz ilyen nagy banzáj, úgyhogy nagyon-nagyon várjuk. Arra így készülsz valami érdekességgel? Ennyit el tudsz árulni? Igen, készülök, mert ott már jobban ismerem a videóst, és szeretnék egy promó videót, hogy fölvegyem. Ezt ugye majd megbeszélem a Kristóf és Edinával is. Remélhetőleg mire ki fog jönni ez a videó. De nem, többször már akartam, de mindig kiment ugye a fejemből. A videósan már ugye megbeszéltem, hogy szeretnék egy kis promó videót, mert eddig is többször kértek már. Meg hát jó dolog az, hogyha van, és akkor elküldöd nekik, persze. És akkor... úgyhogy szeretnék egy ilyen promó videót, hogy csináljon majd az Olivér. Majd kiderül, hogy ja, és akkor ott veszik fő igazából szeptember 16-án. Ott teszi össze igazából ez az egész lakodalma, hogy le fog zajlani, meg minden, és akkor aztán nekem úgymond egy külön promó videót így össze fog vágni, ahol én is látszódok, vagy éppen verset mondok. Most lehet, hogy a hangom nem fog hallatszódni, vagy valahol éppen a hangom hallatszik, máshol meg a zene aláfestése, tudod, és akkor csak látszik, hogy mondom. Szóval ja, így képzeltem el ezt a promó videót, ilyen 1-2 perces maximum, hogy nem az a nagyon hosszú, hanem olyan, hogy látszom minden. Ja.
Úgyhogy igen, meg kell És beszélni. amúgy ez hogy szokott lenni, hogy az egész esküvő során, vagy a lagzi során te kapsz ugye külön ételt, te is kapsz, vagy van külön asztal, ugye ez hogy szokott működni? Tudom, hogy felkonferálod az ételeket, az rendben van. Igen. És akkor leülsz, én vagy te később beszél, mint a zenészekkel együtt, vagy ez így hogy szokott működni egyébként? Van időm menni. Van. Mert ameddig esznek a többi emberek, addig én is eszek. De mindig kapunk egy külön asztalt, igazából ez úgy van kialakítva, termesek azok tudják már eleve, és akkor mindig megkérdezik, hogy vőfé, hány fényképész lesz, hány videós, hány zenész, ugye, akik részt vesznek ezen a lagzin még úgy, hogy dolgoznak, és akkor ő nekik külön asztal van olyankor, és mi oda kapjuk. Na most általában megint zenésztől függ, hogy ők hogy ülnek le, meg szoktuk beszélni igazából velük, hogy én szoktam mondani, hogy én úgy szoktam csinálni, hogy vacsora után, hanem hogy a pörkölt után üljönnek le enni, mert akkor utána tudunk majd játékot csinálni, meg minden, és akkor mire jön a sőthús, azután már tudnak egyből kezdeni is. Értelek. És akkor őnekik is kell ott egy fél óra szünet, 20 fél óra szünet azért, hogy meg tudjanak nyugodtan étkezni, ne kapkodjanak, és akkor addig ugye ki szoktuk tölteni a játékkal az időt. Megint ez olyan változó, hogy ki milyen játékokat szeretne, meg valaki látott valamit fönt, és akkor elküldik nekem linken, hogy esetleg ez lehet. Én nyitott vagyok az ilyenre, mert mindig jó az, hogyha van a tarsolyban sokkal több játék, és akkor persze, hogy ne lehetne, akkor utána nézek, megnézem a videón, minden, és akkor aztán igazából leadom ezt az egészet. Megtanulom a menetét, vagy hogyha kell közben valamit mondani, akkor megtanulom azt a mondókát, egy ilyen verset, attól függ. De vannak olyan játékok is, ahol van egy komplett vers rá a játékra, és akkor azt szoktam olvasni. De van olyan rész, amit már nem kell olvasnom, mert már az is megvan a fejemben. Úgyhogy, ja, vannak olyan versek is. De hogy ne csak te kérdezz már egy kicsit, én is így. És honnan jött neked ez, hogy te most így elkezdtél foglalkozni ebben a podcastekkel? Micsoda meglepő fordulat. Egy kicsit, hát nem is tudom igazából, hát megnéztem az előző 2 videódat, tetszettek is, meg minden, úgyhogy nagyon jó, de hogy arról még nem is senkivel se beszéltél szerintem, hogy neked hogy jött ez az egész, vagy hogy miért kezdted ezt, mi az, ami rávitt erre, hogy te... Mert ez egy tök jó dolog szerintem, hogy így leülsz, beszélgetünk, nincs semmi fontosság úgymondva az egésznek, csak hogy megismerjük úgymondva jobban egymást, meg megismerjük azt jelen pillanatban, amivel én foglalkozok, de hogy engem az is érdekelne, hogy mi vitt erre rá, mert én amikor elsőnek kiírtad a Facebookra, hogy tetoválsz, meg minden, mondom, Barbie, nem igaz, én nem akartam elhinni, és akkor mondom, hogy mentem is rá, megosztás, hát legyen akkor... Sőt, írtál is nekem üzenetet. Ja, írtam is neked üzenetet, ja. Úgyhogy én nagyon támogattam, mert úgy furcsa. Ki nem néztem volna belőle, hogy pont tetoválom. Mindenki ezt mondja. Úgyhogy, de na, tök jó. Ugye, ahogy te is mondtad, hogy te vőfényket, ez komoly. Igen. Úgy nekem is ezt szokták mondani, hogy te tetoválsz. Hát nincs is rajta tetoválás. Mondom, haló, van 2, úgyhogy lesz még több is, de én is mindig megkapom ezt egyébként. De visszatérve a kérdésedre, hogy ez a podcast dolog, vagy maga a tetoválás, meg ez az egész, ez így honnan jön. Hát igazából látom, hogy nagyon sok ismerősöm azzal küszködik, hogy nem találja helyét a világban. Ugye nagyon sokan vagyunk, akik keresjük önmagunkat, és hogy elkezdünk valamit, mondjuk akár középsuliban is, ugye ránk erőltetnek valamit, amit kitanultunk, tudom én, valaki gépészmérnöknek tanult éppen, vagy ilyesmi, de aztán rájön, hogy ez mégse pálya neki, és akkor tudjanak az ilyen kétségbeesés dolgok, hogy most akkor mi lesz velem, hogyan tovább, akarok tanulni, nem akarok tanulni, de dolgozni is szeretnék, meg hasonlók. És én szeretném, hogyha az emberek látnak azt, hogy valójában nincs vége a dolognak, hogyha neked egy valami nem jött be. Hogy rengeteg minden van, csak küzdenünk kell az álmainkért. És én pont ezért gondoltam olyan emberekkel beszélgetni, akiket elsősorban ismerek, és tudom, hogy miket tettetek már le az asztalra, mert hogy annyira inspirálóak vagytok. Akár Enikő is, akár Dárió is, te is nagyon inspirálóak vagytok, mert van egy múltatok, és abból szépen építkezve jutottatok egy helyre, ami igazából eléggé felmagasztalható.
egy státuszt elértetek lényegében. Köszönjük, gondolom mondhatom a többiek nevében is. Szerintem egyértelműen, és szeretném, hogy az emberek látnák azt, hogy elsősorban ugye nem véletlenül falubelieket kerestem meg első körben, ugye mindannyian felsőegyiek vagyunk, és szeretném, hogy az emberek, jó, gombos falusi vagy, igen, de... kicsit kitoltak az emberek minket, de ott is jó az. Az én szememben felsőegyi vagy. Ugye felsőegyi tartománya. Igen. És hogy ebből a kis faluból, mert hogyha bevesszük mondjuk Gombosfalut is, hát mennyien lehetünk 1500-an? De sétálni. Annyian sem hogyha beleszámoljuk, ugye Orompart, Adahatár, most úgy tudom, hogy Kolóniának is egy része, de Rétpart, mert a Kolónia Rétpart, és akkor a Rétpart már Zentához tartozik, mert vasúton túl van, a Kolónia az még, ha jól tudom, Felsőhegyhez, de ebben nem vagyok 100%-ban biztos. Ugye van Gombosfalu, Adahatár, Csillagfalu, Csillagfalu, jó, az egy jó, de igen. Meg ugye Orompart, és akkor ez mind együtt van igazából, mint Felsőhegy a megnevezése, de Felsőhegyen belül, meg akik erre járnak többször, vagy bármi, azok tudják, hogy mi nem Felsőhegyre, mi Orompartra megyünk, vagy Adahatára ki, és hát na, szóval arra akarok kiukadni igazából az egészbe, hogy szerintem így összesen, ha megüssük mostanában azt a 800-at, az egész ennyire elszomorító helyzet? Hát én úgy gondolom igazából, hogyha végignézel, hogy hány üres ház van már. Ó, ez igaz. Én annyit tudok, hogy a nagy elvándorlások előtt, tehát amikor még nem mentek el annyira az emberek, ugye Németországban, külföldre arra, nagyjából 3000 voltunk. 1900, vagy 2000 valamennyi, igen. Jó, legyen nagyjából 3000. Nagyjából 3000 voltunk, úgy 2010 előtt. Hát az jó, mert én úgy tudom, hogy 1991-ben, vagy ott volt valahogy a népszámlálás, és akkor volt azt hiszem majdnem a legtöbb, vagy előtte talán egy picivel, vagy 2001. Valami ilyen, de ott 2010-re már csökkent. Lehet. Ott azt hiszem 1991, amikor még olvastam Felsőhegynek a történetét, ugye, mert nem pont Felsőhegy volt elsőnek, hanem Szőlős... Felsőszőlőhegy, igen. És akkor ugye azt néztük, vagy nekem valami az rémlik, hogy valamilyen 2400 vagy 1900 valami rémlik, hogy, de nem, lehet, hogy volt egy nekem valami olyan rémlik, hogy majdnem 3000 vagy 3000 környéke, lényegtelen, mondjuk azt, hogy több mint 2000 főt számláltunk, ami manapság ugye 1000 alatt van. Ami ugye elszomorító, de visszatérünk arra, hogy miért is jó ez a számomra. Hát igen. Ugye kis létszámú falu, de mégis, hogy mennyi olyan embert lehet itt találni, aki tele van ambíciókkal és álmokkal, amiért küzdünk, és ebből szeretnék kiindulni, hogy nem kell neked mondjuk Pesten laknod, hogy te el tudj valamit érni az életben, vagy nem csak az, hogy híres legyél, de hogy mégis, hogy tudj küzdeni a dolgokért. Mert sokan ugye hajlamosak arra, hogy kisfaluból származik, hát ma ugye maximálisan földműves lesz belőle. És itt jövünk a képbe, hogy nem feltétlenül, hanem ugye sok mindent el tudunk érni mi is. Mert ugye akarjuk és küzdjük és csináljuk, mert ugye nincs lehetetlen, csak küzdjünk az álmainkért. Hát igen. Mondjuk földműveléssel lehet úgy is foglalkozni, hogy nincsen szerszámod vagy traktorod, mert mondjuk nekünk nincs, de ugyanúgy van földünk, illetve szoktunk árrendelni, és akkor felkérünk másokat, ugye igazából ebben is segítünk nekik, vagy persze. Nem, hogy segítünk, hanem kitesszük nekik azt a kevés tájvíz árát is, hogy legyen egy kicsit több, hogyha tudnának, mert nekünk egy nagy segítség, hogy ő meg tudja csinálni, meg az idejét rászánja, meg hát lehet, hogy ő neki is, hogy egy kicsit tud keresni abba, amivel még is foglalkozik, és akkor ez így egész jó dolog, ez működik. Tény. Úgyhogy a lényeg az, hogy ilyen inspirációként szállom valójában az embereknek ezt az egészet, hogy küzdjünk és akarjuk, mert én is küzdök az álmaimért, te is küzdesz, mindenki küzd az álmaiért, ez ugye a végszavunk lesz majd minden esetben. De úgyhogy igen, egy részből ez az egyik vonalam, amiből most elkezdtem. Még van 2 szál, amelyet szeretnék majd bővíteni így a YouTube csatornámon. Ez még annyira nem volt publikus, de akkor most így elmondom így nagy vonalakban így történelmi mondván, hogy... Most pedig promó következik.
hogy szeretnék foglalkozni ugye magával a tetoválással, ugye, hogy én hogyan éltem meg tanoncként, hogyan élem meg a nehézségeimet, mert valójában, hogy így kutattam az internet bugyraiban, főleg ugye a YouTube-on, nem annyira lehet találni a magyar tartalmakat, ami azzal foglalkozna, hogy hogyan küzdjünk meg a problémákkal. Vannak tanulós videók, tutoriál videókat, lehet találni, nem sokat, lehet találni, de az, hogy mégis hogyan küldöm el a kurva anyjában néha a bizonyos pácienst, aki azt mondja, hogy 5 perc múlva ott vagyok, de 3 órával később vágódik be, hogy ilyenek is előfordulnak. Ja. És hogy ettől se szabad csüggedni, és hogy én hogyan élem meg a nehézségeimet. Hogyan tanultam meg satírozni, milyen árakon tanultam meg a tűmélységet, hasonlókat, tehát egy ilyen belső érzéseimet valójában hogyan éltem meg ezzel kapcsolatban. Az egyik vonalom az ez lesz. A másik része pedig hasonlóan az ilyen podcast keverett tetoválással lesz jobban, mert akkor pedig direkt olyan embereket fogok felkeresni, akik sok tetoválással rendelkeznek, és hogy értékeljük valamilyen sztereotípiák ezzel kapcsolatban. Mert lehetséges, hogy Magyarországon vagy Európai Uniós országokban már nem annyira érik az embereket degradációk ez miatt, de művidékünkön még jelen van. Ugye az emberek írtóznak azért valamennyire tetoválásoktól, tehát épp ma volt egy olyan incidensem, hogy be volt hozzám jelentkezve egy illető, hogy holnapra jönne varratni, erre ma lemondtam, mert hogy ő fél. És hogy nem is attól félt szerintem, hogy milyen lehet az egész, hanem úgy lelkileg nem volt rá felkészült, hogy az életedéket meg fog változni, hogy nálam most lesz egy minta. De most te ugye erről mit gondolsz? Mert te nem vagy kivart ember. Nem. Ugye említetted nekem még, hogy amúgy téged érdekelnek az ilyesmit, de úgy, hogy nem szeretnél magadon látni toválást. Hogy ezt, te mit gondolsz ezzel kapcsolatban különben? Nyugodtan hideget, meleget, ami a vélemény. Nem tudom, én egyszerűen szerintem nem az, hogy nem érezném jó magam, mert ha kapok egy karkötőt, vagy amikor valamilyen eseményre megy be az ember, azt sem szoktam egyből leszakítani, amikor hazaérek. Lehet, hogy 1-2 napig még rajta van a kezemen, de viszont nem tudom. Igazából soha nem gondolkoztam azon, hogy miért nem akarok tetoválást. Nem úgy rámondtam, hogy én nem szeretnék. De lehet, hogy egyszer meg majd az fog lenni, hogy egy olyan emlék, vagy bármi olyat akarok, akkor viszont lehet, hogy azt mondom, hogy na most ezt ki kell varni. Amúgy simán csinálták neked egy hőfénytetkót. Na, hagyjuk már ilyesét. Tudod, milyen tudnék neked tervezni? Ja. Baromi jó tervezni szabad, tervezd meg, és akkor lehet, hogy egyszer. Vagy lehetne a logód is akár az, amit tervezünk, és magadra bírod varratni. Nem. Nyilván ez mindenkinek ugye a saját döntése. Persze. De ezt tiszteletben kell tartani szerintem azokat is, akik varrattak, meg azok is, akik nem varrattak. Mert valójában ez egy szabad akarat. Azt csinálsz, amit akarsz. És mondom, hogy ezért nem értem azt, hogy némelyik emberek miért nézik le azt, akin van. Bent, hogy érted, hogyha vannak tudod ilyen pszichológiai tesztek, hogy kiben bízol meg jobban, abban az orvosban, aki tele van varró, vagy abban, akiben nem. És hogy esetleg nem tudom, 80% arra kattint, hogy a nem varrott orvosra jobban rábízza az életét. De ez akkora bullshit szerintem. Hát, igazából szerintem ez jobban manapság már nem igazából bárki, de régen szerintem ez ott lehetett, hogy a rossz filmekben mindig olyan tetkus. Amúgy erre jut vissza szerintem a dolog. Persze. De viszont ugye manapság meg mindent látsz, az internet az mindent megtanálsz, és akkor ott ugye nem csak pont azok cirkuszolnak, vagy ölnek meg valakit, vagy lövöldöznek, vagy cirkuszolnak úgymondva, akik barodtak, vagy van nekik tetkójuk, hanem akik elmentek egy kicsit fejbe. Jó, jogos. De nem, igazából szerintem elsőnek, mikor ez feljött úgymond ezek a tetoválások, meg minden, szerintem ez akkor úgy lett leadva, hogy azok a rossz fiúk. Mert hogy azok, igen. De manapság ugye ez teljesen nem általában. Igen, régen ugye a rabszolgáknak a megkülönböztetésére szolgált egy részről, de ugye ezt az elítélteket is ezek különböztették meg a nem elítéltektől, tudják az emberek, hogy megbélyegzésként szolgált. És ugye ezzel közöttben valami szinten benn maradt. De azért eltelt 2000 év, vagy több, és még ez mindig jelen van, pedig
az emberek sokan nem is veszik észre, hogy ez igazából egy művészet. Mert egy maradandót alkotunk, amint egy illető személyiségében fogunk ugye belefoglalni. Mert hogy magadon viseled az életed egy részét tetoválás formájában. Igen. Amúgy ennek megvan a szépsége, de én azt is megértem, hogy ezt mások annyira nem értékelik, de nem tudják elfogadni valamilyen szinten. Mert hogy maguknak akarják megtartani a dolgokat. Mert épp hallgattam ezzel kapcsolatban egy felvételt, hogy idősebb hölgy azt nyilatkozta, hogy szeretné magán hordani a lányának a nevét, hogy az alkarján, első tetoválásként, de nem meri meglépni, mert az emberek majd rá fognak kérdezni, hogy miért viseli, és akkor kiderül az, hogy azért, mert meghalt a lánya, és hogy nem akar erről beszélni. Még másik az, ugye nyíltan vállalják, hogy igen, a lányom nevét magamon fogom viselni, hogy emlékeztessen rá, mennyire szerettem, addig mások inkább elrejtik a fájdalmukat. Tehát ez is ugye visszatekinthető dolog, visszatetsző. Ja. Mindenkinek más a véleménye ezzel kapcsolatban. Ja. Van De szuper kétszer. Majd. Jó, nekem van kérdésem. Na, halljuk. Hogyha ugye olyan illetőkhöz mész el fénykedni, akiket így közelebbről ismersz, tehát akár jó barátok, ott készülsz valami plusszal, vagy így szoktál belevinni személyes dolgokat? Akár amikor van valami monológod, akkor beleraksz valami közös történetet? Hogy így elmesélsz, vagy hasonló? Azért nem jellemző. Nem szoktam így belevinni igazából. A plusz dolgok az lehet, mert esetleg sokat, szóval őket könnyebben ráveszem a barátaimat, vagy bármi, hogy ez igenis szép dolog, ezt csináljuk meg, mert ez én úgy gondolom, hogy kell egy lakodalomhoz, meg sokkal szebb lenne, mert most már egyre többen elhagyják a gyertyafénykeringőt, mert nem kell nekik ott kikeringőzni, ugye inkább csinálnak egy saját táncot, és abba kimennek, ami tök jó dolog, de mondjuk, hogy ők nem csináltak semmit, csak azt mondták, hogy majd egyszer átűnnek. De mondod, ne ügyeskedjetek, olyan nem lehet. Legalább a gyertyafénykeringő, az a ti táncotok, meg minden, legalább az egy szép dolog. Hát jó van, mondom, de van időtök, meg tudtok addig tanulni. Angol keringőzni is, nem a világ vége, ugye nem nehéz. És akkor rá tudom venni őket könnyebben úgy gondolom egy szép dologra, amit mindenki figyelemmel kísér, mint akit nem ismerek, vagy idegen vagyok számára, vagy idegenek számomra. Tehát van behatásod? Van, úgy így, abban azért szempontból van befolyásom, úgymond egy nagyon picit, hogy nem az, hogy én mondom meg, hogy hogyan zajlon le a lakodalom, mert az ő lakodalmuk, őróluk fog szólni minden, de viszont jobban elmerem mondani nekik a véleményemet, illetve hogy ezt tegyétek bele, mert ez szerintem kell, meg szép, meg fontos. Amúgy te akkor inkább ilyen hagyománykedvelő vagy, ugye? Szereted megtartani az ilyen hagyományos dolgokat igazából. Igen, de most már az egyre... Kiveszőben van? Igen. De mondja, ezt nem szokás megbeszélni előre? De tehát, megbeszéljük. Aha. Megbeszéljük, persze, minden meg van beszélve. Vannak olyanok, akik már eleve már szülők rendeztek lakodalmat, vagy benne vannak, vagy az ő fiúkra még nagyon emlékeznek, és akkor ők már kezdik szervezni meg minden, de viszont vannak olyan fiatalok is, akik jó maguk csinálják, és akkor nem tudják, hogy hogyan néz ki ez az egész, akkor vagy eljönnek hozzám, vagy én elmegyek hozzájuk, vagy találkozunk valahol félúton, vagy ahova szeretnénk, és beülünk. Hát most mondok valamit. És akkor beülünk egy kávézóba, vagy bármi, és akkor ától zéig elmondom nekik, hogy hogyan szokott egy lakodalom lezajlani. Na most ott az átú, zéig, az úgy szokott kinézni általában, hogy eljutunk az áig, az szétágazódik 3-4 részre, ugye? Mert több fajtája van már, és akkor, hát igen, és akkor ez egy egész másfél órás beszélgetés szerintem, mire jó, lehet, hogy másfél óra nincs, de hát ott közben mindig elmegyünk másfelé is, ugye, ugyanúgy mindig is, hogy igen, több minden dologról beszélünk, és akkor, de végén mindig visszajutunk, akkor mindig haladunk előre, és akkor egy másfél órában azért bele szokott telni. Azt az időt rá szoktam szánni a fiatalokra. Meg aztán ugye találkozunk megint velük egy hónappal legalább a lakodalom előtt, vagy írok nekik, vagy bármi, hogy mi a helyzet, kell-e valami segítség, stb. Amúgy a végső koncepciót azt a 2 héttel ezelőtt, vagy 2 héttel a lakodalom előtt szoktuk
összeállítani, vagy ő nekik már lehet, hogy megvan, én akkor szoktam velük beszélgetni, kapom meg az információkat, akkor hogy pontosan hogyan szeretnék, mit akarnak, lesz-e valami olyan dolog, amiről tudnom kellene, meg ilyen hasonlók, és akkor tesszük össze igazából azt az egészet, hogy akkor hogyan is kellene működni, meg mi lenne még az, amit... De akkor úgy végérvényesen téged mennyivel a lagziat kellene lefoglalni? Hát ez nagyon változó. Ugye mondtad, hogy kell egy hónap, mire azért úgy felkészültök a megbeszélések, meg ilyesmit. Hát, jó, de akkor... nem az utolsó pillanatban kezdik el ugye rendezni. Hát most ilyen pillanatban van már jövőre is lakodalma. Szóval, hogy már le vannak... már le vagy foglalva? Igen, vannak időpontok, amire már le vagyok foglalva, mert ők már tudják, hogy mikor akarnak. És hát igazából nekem szólhatsz 3 hónappal ezelőtt is, ha nekem az időpontom szabad, akkor el tudom vállalni. Vagy hogyha nincs egyéb dolgom. Nem, úgy vagyok velem, hogy mindenkinek kell egy kis magánélet. Ugye ebbe is én egészen végig szoktam folyamatosan a lakodalmakat csinálni, de mindig hagyok idézőjelben 1 hónapot, de nem úgy, hogy egy teljes hónap, hanem úgy szoktam, mondjuk idén úgy csináltam, meg már éveleje, meg már előtte, mielőtt lettek volna lakodalmak. Ugye ez részből is jó a tapasztalat már, amit gyűjtöttem, mert hogyha mindenki mindig vállalok, vagy bármi, akkor soha nem tudok magamra se odafigyelni, illetve az én, ami engem tesz boldoggá, ugye ez mellett, hogy én is elmegyek bulizni, találkozok a barátaimmal, leülök bográcsozni velük, vagy elmegyek valamerre motorozni, vagy bármi hosszabb útra, és akkor ilyenekre is gondolok, és akkor mondjuk most idén úgy van, hogy augusztus vége, és szeptember eleje, úgyhogy a Kristófék is éppen ők lesznek az első ott a szeptemberiben, mert a másodika és 9. ez kimaradt. És kimarad, mert az akkor már beterveztem, hogy vagy nyaralás lesz, vagy bármi, és akkor nem tudtam még, igen, én időm. Ja. Nem tudtam még pontosan, hogy mit fogok oda tervezni, de most már az is kezd alakulni, úgyhogy mindig megszabok egy ilyet, de most biztos, hogyha nagyon közeli ismerős, rokon vagy valami, akkor azt mondom, hogy jó, ha meg tudjuk oldani, akkor ha nem olyan, hogy már megvettem a jegyet, vagy nincs teljesen lefoglalva bármi, akkor azt mondom, hogy oké. Rugalmasabban. Igen, de viszont valamilyen szinten én úgy gondolom, hogy kell az én időm is, hogy arra is szakítsak ugyanannyi figyelmet, mint másnak az idejét, ahogy betöltöm. Mert igazából jó annyi, és akkor ezért szoktam úgy meghatározni egy kis szünetet is. De amúgy össze-vissza van, hogy egész hónap végig, van, hogy 1 hónapban csak 2 lagzi van, hogy múltkor írtam fel, mert nagyon érdekelt, és volt egy időpont, talán az augusztus 12, ami majd most lesz, meg a július 22, valami ilyen lehetett, hát azt hiszem 4 lakodalom lehetett volna arra az egy hétvégére, de viszont 29-ére senki nem akart lakodalmat csinálni, vagy engem bár is nem kerestek fel, és mondjuk most a hétvége is igazából bulizásra múlt el. Ja, úgyhogy vannak ilyen dolgok, hogy furcsa néha, hogy egy lakodalomra felkeresnek, vagy 4 fiatal pár, az egyik hétre meg ugye nem. És ilyenkor mi alapján döntesz, hogy melyikre fogsz elmenni? Hát az elsőt, akit elfogadtam. Nincs olyan, hogy mi alapján, mert hát ez szerintem eleve egy tisztelet, vagy hogy mondjam, hogy én már nektek rámondtam, akkor nem azt fogom mondani 2 hét múlva, vagy mégse tudom vállalni. Épp fájni fog a hasam. Értelek. És akkor mit ajánlasz egyébként, hogy már a lánykérés után már keressenek fel téged, vagy elég egy fél évvel előtte? Tudom, hogy mondtad, hogy ez nincs meghatározva, de valamit lehet ajánlani, nem? Én úgy szoktam igazából, mert már volt ilyen kérdés, hogy miást ti megszabjátok a dátumot, akkor igazából a terem, ami fontos, zenész nézé, videós, kamerás, meg szerintem a vőfé az 5 dolog,
ami szerintem De pillérek. rögtön az elején fontos, minél előbb utána érdeklődni, lefoglalni, meg ilyen hasonló. Ja. Utána meg a többi, a díszítés az már szerintem olyan dolog, hogy már van annyi díszítő, meg hasonló, meg több helyre már tudnak menni, van annyi dekorjuk is, meg annyi munkás is, hogy mondjuk ők fővállalnak lehet 3-4 lagzit is egy hétre, és akkor ti ketten ide mentek, vagy ahányan, attól függ, hogy hány személyes, mennyi cucc kell oda, meg minden, és akkor másik a komoda, a harmadik a komoda, és akkor így nekik ez egy kicsit rugalmasabb. De mondjuk a zenészek is, hogyha elvállalják, aztán szétszakadnak, vagy valami, ugye ott is benne van a rizikó, meg kell oldani, meg minden, de ők is azért valamilyen szinten ezt megbeszélik, hogy figyelj, akkor lesz. Igen. Meg ugyanúgy a videós kamerás, az is szerintem egy fontos. Volt már, ahol nem volt videós, mert nem szerettek volna, csak fényképész. Wow. Ők inkább azt mondták, hogy ők megélik a pillanatot, nem kell azt visszanézni. De másrészt meg néha jó azt visszanézni, szerintem. Úgyhogy. De ez megint olyan, hogy én nem fogok rád erőltetni semmit. Hogy ahogy te szeretnéd, ahogy ti szeretnéd. Nem kell videós, nem lesz videós. Ja, jogos, igen. Ugye mondtad, hogy több verssel is szoktál készülni, mondjuk ugye a leveseknél. Hát, most az akkor az igen. Nekem például a fejemben már megvan az esküvőnek a koncepciója. Nem most lesz még, de hogy én tudom, hogy a vegetáriánusként, hogy én megakajával fogok készülni az emberek számára. Tehát, hogy én ezt már így eldöntöttem, hogy egyébként hagyománytisztelőnek tartom magam. Tehát én is szeretnék majd ilyen lánykikérést, meg tudod, minden ilyen hasonló dolgokat, de én a menüt azt meg fogom reformálni ebből a részből, mert én nem szeretnék semmilyen húsokat, se pörkölt, se semmi ilyesmi, hanem ezt így másképp szeretném megoldani. Hogy ilyenkor egy vőfény akkor kiakad rám, és meg akar ölni, hogy most akkor ő mit csináljon velem? Nem. Vagy ti ilyenkor valamit kitaláltok? Nincs igazából mit kitalálni. Azt úgy mondjuk, akkor belevás be. Ez nem probléma. De viszont ilyenkor szoktuk ajánlani, hogy amikor hívogatnak a fiatalok, vagy bármi, vagy a szülők, hogy akkor ezt azért mondják el az embereknek. Hogy ne az legyen, hogy kellemetlenség, vagy bármi, hanem akkor mondják el, hogy figyeljetek, nálunk nem lesz hús az asztalon, hanem csak zöldségek. A felember nem fog eljönni. Meg esetleg tojás. Meg egy kis táj. Hát figyelj, nekem megvan a fejemben minden, tehát hogy én ilyen krémlevessel készülnék, kis szárított kenyérrel így belekockázni lehet majd, akkor ilyen sült padlizsán, gomba, sajt, érted, ilyesmi, tehát ezt mindenki jól fog lakni, csak hogy nem hússal. Amúgy gondolom, ilyen nem nagyon találkoztál nem volt még. Olyan volt, hogy ugye valaki vegetáriánus vagy vegán, és akkor ő neki külön készítettek ételt, de most azt nem kell külön bejelentenem, hanem csak próbálok olyankor odafigyelni, hogy hát annak is vigyetek vegetáriánus kaját, vagy annak vigyetek vegán kaját, és vagy vigyetek oda vegán kaját, erre próbálok figyelni, de amúgy olyan lakodalomban még nem voltam, hogy full vegetáriánus kaja legyen. Hát nálam ilyen lesz pedig. Azt a mindenit, azért másik félnek is bele kell egyezni. Hát az miatt én nem aggódok. Meg azért a szülőknek is bele kell egyezni. Hát ez majd kiderül még. Hogyha... De figyelj, én nem akarom, hogy miattam annyi állat meghaljon arra az egy napra, az a rengeteg kajapazarlás valójában. Mert azért valljuk be, elég sok kaja meg szokott maradni egy ilyen ceremónia után. Nem feltétlenül. De értelek, megértem, ebben nincs semmi probléma. Ugye nekem ez ilyen prioritásként van a szemben, hogy annyit vagyok vegan, nem azért, mert ugye nem szeretem a húst, hanem mert én nem akarom megenni a barátaimat. És akkor ugye a barátaim se egyéb meg a barátaimat az esküvőmön. Ez elég creepy hangzik most, de... Kicsit durán, de jó. Tehát egy ilyen érdekességgel készülök én majd. Úgyhogy én is majd akkor lefoglallak egy fél évvel előre, vagy egy évvel előre, vagy már most 5 évvel előre, vagy ilyesmi. Mondd a dátumot. Hát igen, amúgy időbe kell, mert most ugye bejött a Covid, sok mindent elrontott, jó, az tény. Összeszaporodott, amik abban az évben voltak, azok áttolódtak egy másik évre.
még jobban összeszaporodtak. Hallottam, meg tapasztaltam, pénteken is lakodalmat kellett tartani. Volt, aki szerdán csinált lakodalmat, mert egyszerűen a termek el voltak foglalva, a zenészek le voltak foglalva, mindenki egyszerűen már el volt. Mert ahogy jöttek, úgy fogadta, vagy fogta fel, ugye, és egyszerűen már tele volt, nem tudott hova. És akkor valakik arra a sorsra jutottak, hogy ők pénteken kényszerültek erre. Így van, igen. voltak kénytelenek megcsinálni a lakodalmat. Nem szombaton, vagy vasárnap. Hát de gondolom az értékében végül is nem veszített, csak... Nem veszített, csak... Mégsem hétvége, ahogy... Ja. Összejött, és igen. Hiába próbálod te eltervezni a te napodat, meg minden, amikor beleütköző egy ilyenbe. Amúgy neked ez megterhelő? Mert hogy le van nyílítani egy egész napot őfényként. Úgy kimerülsz estére, nem? Kimerülök igazából, mert sok dologra figyelek oda, és sok minden mászkál az embernek a fejbe is, meg hogy minden jó legyen, minden ott legyen, amikor kell, amit megbeszéltünk, ahhoz tartsam magamat, hogy ne úgy csináljam, hogy ahogy én szeretném, hanem ahogy a fiatalok akarták, megkérték, meg hát igazából folyamatosan kommunikálok velük, hogy akkor lassan 10 perc múlva fogunk indulni a polgárira, visszük ezt, meg ezt, és akkor hogy a véletlen van, amikor sok minden van, vagy egy kicsit bonyolultabb, mert sokkal több mindent akarnak, sokkal több minden játszik, meg vannak kis különlegességek. Olyankor mondjuk jegyzetelek a telefonba pluszba, hogy el ne felejtsem, de amúgy általában nem szoktam elfelejteni az ilyen dolgokat, szerintem egyszer sem használtam. De azért, mikor az ember leírja, akkor még egyszer megjegyzi, úgymondva. Szerintem még pluszba, és akkor oda kell figyelni mindenre, hogy amikor mész a polgárra, és akkor cukort vinni, pezsgőt vinni, dobócsokort, gyűrűket, még hogyha virágszirmokat szoktak szúrni, bármi, meg rizs szoktak, amikor igen. Úgyhogy ilyen dolgokra, meg akkor aztán, amikor várják vissza a szülők a fiatalokat, akkor arra is odafigyelni, ők előbb jönnek vissza majd, meg hát folyamatosan kommunikálnak pincérekkel, zenészekkel, videós fényképész, szóval mindig történnek dolgok. Akkor nekem úgy tanították meg, számomra ez már egy megszokás, én mindig aki a polgárit, a anyakönyvvezetőnek, szoktam vinni egy kis tálca süteményt, meg szoktam mondani a fiataloknak, hogy nálam ez egy ilyen megszokás, én nem, azt se erőltetem rájuk, mondtam, hogy ha nem akarnak, akkor nem viszünk neki, ez se probléma, csak hogy ezt én szoktam így ilyen megtisztelő, vagy hogy persze. Tiszteletből, meg ugyanúgy a papnak is szoktunk vinni sütit. Atyának. Ja. És amúgy milyen véleményed a női vőfényekről? Hát tök szupi. Ugye? Mármint, hogy mostanában egyre sűrűbben látom, hogy jelen vannak, de ez régebben annyira nem volt jelen, vagy nem is tudom. Először tudom, olyan meghökkenve néztem, pedig feminista vagyok. És így láttam, hogy bakker. Ebben nem se gondoltam meg, hogy amúgy ez lehetne női szakma is. Vagy akármi, hobbi. Ez nagyon meglepő. Hát volt Szabadkán vőfény találkozó, idén voltunk ott, azt hiszem 2 vagy 3 vőfény nő volt. És meg hát ismerek többet, csak ő éppen nem jött. Én voltam vendég egy olyan lagziba, ahol nagyon durva, amúgy aki talprás, van egy kis hangja, meg szereti csinálni, meg azt mondom, hogy kell mindenféleképpen, hogy te tudj kommunikálni az emberekkel, nagyon kell. Azt is tudnod kell, hogy adod elő magadat. Meg hogy ott legyél tényleg, hogy persze. Ne az legyen, hogy keresni kelljen téged, vagy nem találunk, vagy el vagy egy kicsit vesz, vagy bármi, nem. Azon a napon oda kell tenned magad. És vannak, persze, hát nagyon durva. Van szerint sokkal jobb nálam, én azt mondom, hogy de igen, most nem lehet összehasonlítani, mert mindenki egy másik színvonalat visz, úgymond, meg másképp csinálja, meg máshogy tanították neki, vagy bármi, de nagyon durva igazából. Ugye mondtad, hogy akkor voltad egy ilyen lagziban, de most tényleg neked így külső szemmel milyen látni, hogyha valaki vőfénykedik? Tehát, hogy te vendég vagy, és akkor mondod, hogy ezt én mondjuk másképp csináltam volna, vagy így nem mész oda, hogy hallod,
tesók vagyunk, vagy így. Ne, hát általában jó ismerjük már egymást, így látásból már persze. láttuk egymást, Igen, de van, körben akinek mozogtok. bemutatkozok, vagy akit nem ismertem, akkor oda még hozzá, és akkor mondom, hogy én is szoktam, vagy csinálom. Beszélünk egy pár szót, de én mindig azt mondom, hogy mindenki úgy csinálja, hogy ő szeretné, meg te nem tudod azt, hogy mi lett megbeszélve. Én nem Igen. kritizálhatom, mert ugye sokszor az van, hogy hiába kritizálnak engemet, vagy hiába jönnek oda, hogy mert ezt miért nem csináltad, mert azt miért nem, mikor így lett megbeszélve. A fiatalok nem szerették volna, Jogos, akkor úgy lesz. persze. És sokszor vannak olyan dolgok, amik vagy elmaradnak, vagy nem úgy szeretnék, vagy nem akarják, hogy mondjál valamit, vagy éppen akarják, hogy mondjál valamit, és akkor ugye ebben mindig egy kicsit kibillented az embereket is, akik tudják, hogy hogyan szokott egy lakodalom lezajlani, meg már többször voltak, és akkor ők is akkor, hogy most ez mi, vagy mi nincsen, és akkor ilyenek megtörténnek, igen. De én nagyon élvezem, mert igazából ugye vannak olyan versek, amiket mondok én is, mond egy másik fővény is, mond egy a harmadik, és ugye nőfiek is mondják, és olyankor jót mosolygok magamban, hogy én is el tudom mondani ezt a verset. De amúgy sem más különleges dolog nem szokott lenni. Igazából én foglalkozok saját magamban, meg ottan beszélgetek, jó érezzük magunkat. Amikor persze megáll zene, vagy bármi, akkor annyi tisztelet van igazából, hogy én leszek a leghangosabb ember biztos abban a lakodalomban, mert tudom, hogy mennyire rossz érzés Igen. vagy, hogy nem is az, hogy rossz, de kellemetlen, amikor beleszólnak, és akkor te attól folyton, és te tovább mondod azt, de viszont azért csak próbálnak, hogy na, az az ember nem én szoktam lenni általában, hogy pont én legyek a leghangosabb, amúgy én vagyok a leghangosabb, de nem akkor, amikor a vőfély beszél. Igen, értelek. Úgyhogy ebből a szempontból az a tisztelet szerintem a vőfélyek iránt. A vőfélynek ez megvan, hogy azért nem szólunk bele. Persze, igen. Akkor ugye neked ez a hobbid, igazából igen, úgy emlegetted, de akkor mi is most valójában a te álmod? Mert belekezdtél, vagy mert benne vagy ugye valamiben. Hát igen, mi is az a valami? Hát igazából én szeretnék majd egy kollégával egy saját firmát létrehozni. Az nem kis dolog. Hát nem kis dolog, aminek már egy alapja ugye van. Kövessétek be a Homegate oldalt, ott megtaláljátok a munkáinkat. Sok minden, inkább ilyen mezőgépek javítása, csinálása, de kapukat is szoktunk, lépcsőket, asztalokat, igen. Nagyon szépen. Tényleg sok mindennel foglalkozunk. Ha van valakinek egy elképzelése, az igazából nyugodtan föl tud minket keresni. Hogy... És ti megvalósítjátok komolyan? Igen, próbáljuk megvalósítani. Úgy, ahogy az illető is szeretném, meg hogy működőképes legyen. Igen. Ne az legyen, hogy 3 vagy 4 hónap múlva visszahozzák, hogy milyen szart csináltál, hanem próbáljuk azt, hogy a vevőnek az elképzelése is meglegyen, illetve olyan legyen, de viszont mindenféleképpen működnie is kell ennek a dolognak, hogy ez működőképes legyen. Amúgy milyen anyagokkal dolgoztok? Tehát fém, fa, alumínium, vagy így milyen kell gondolni? Igazából fémmel. Főként. Mi is még fejlődünk, még ilyen pillanatban nincs megnyitva a firma. És akkor folyamatban, így van, és mindenféleképpen egyelőre még nincsen annyi modern eszközünk, meg minden, egyelőre fémmel tudunk dolgozni, meg mondom a javítás, de a kapuknál is ugye lemez, vagy éppen műanyagból kell felcsavarozni ezeket a bábukat, vagy fa bábukat, de úgy külön, hogy mi fából csináljunk valamit, úgy nem, fémmel dolgozunk. Úgyhogy igen, de dolgozunk össze úgy mondva, hogy oké, mondjuk a lépcsőt is, hogy mi megcsináljuk, megbeszéljük a vevővel, hogy milyen szélesek legyenek azok a lépcsőfogok, és akkor ő olyat rendel máshonnan. De mi elkészítjük, hogy azt csak le kelljen csavarozni, azt a deszkát, ugye, ami rámegy erre a vas szerkezetre, és akkor igazából csak annyi lenne vagy a te feladatod, vagy azt megkéred, aki csinálta ezeket a deszkákat, hogy
És ha mondjuk nekem nincs semmi alapom, hogy tudom, hogy hozzátok el kell menni a fémmunkákért, de nem tudok ilyet fordulni felhoz, Nem kell akkor elmenni, ti azt... mert ugye mi azt beszereljük, vagy Aha. mondjuk a kaput is nem úgy, hogy gyere el érte, kész van, és akkor old meg, hogy hogy Ti szereled elintézitek ezt valójában. Persze, hát Aha. akkor elviszük házhoz, Jaj, de mi jó. főszereljük, megcsinálunk mindent, neked csak annyi lesz a dolgot, hogy kinyisd be becsút. Megfizessek. Megfizessek, igen. Ugyanúgy a lépcsőnél is, hogy mi elviszük, beszereljük a helyére, meg minden. A deszkákat is, hogyha úgy van, akkor föltesszük, hogyha már megvannak. De általában ugye utána rendelik meg még, várják, hogy készen legyen, meg úgy van, hogy azok, akik csinálják, azok be is szerelik, én nem tudom. Vagy valakitől már többször ezt hallottuk, hogy majd az be fogja szerelni, vagy ismer egy olyat, aki majd ezt rá fogja tenni. Ja. Úgyhogy nagyon várom már, hogy... Ez beinduljon, ugye? Hát beindulni már beindult, mert folyamatosan van munkánk. De jól hangzik. Csak ezt úgy halkan kell mondani, igen. De folyamatosan van munkánk. De hogy ezt igazából, hogy te tud legálisan csinálni minden, ahhoz kell a firma. Úgyhogy, persze, ezt átérzem. Úgyhogy meg én úgy gondolom, hogy akkor sokkal nagyobb marketinget tudnánk elérni. Ugye tudnád jobban osztani ezt az egész dolgokat több felületen, nem kell attól egy kicsit parázni, hogy nehogy véletlen. Tudom. Mert lehet hallani sok minden sajnos, hogy akár fodrászok, akár műkörmesek hasonlókat is ugye feljelentettek, mert egy feketén csinálták a dolgokat. Így van. De jobban mi azért próbálunk ismerősöknek jobban dolgozni, meg minden, hogy igazából, hogy nem egy full idegennek, hogy nehogy abból probléma legyen. Most az ismerősöm megkért, hogy csináljak egy ilyet, azért, na, persze, az, hogy még beszéljük egy pénzösszeget, de igazából, hogy próbálunk ismerősöknek, még ameddig. És akkor aztán igazából egy nagy kapu nyitnak ki számunkra, hogyha meg lenne a firma, mert akkor meg tudod. Ez de jó hasonlat volt most. Akkor meg tudnánk igazából a nagyobb firmákat, hogyha úgy van, bedolgozás céljából is. Igen. Esetleg, vagy kell valamit nekik csinálni. Meg hát akkor tényleg egy sok minden fog tárokozni elébünk, meg mondom a marketing, ami az megnyissa jobban a kapunk, mert eddig igazából úgy megy, hogy ugyanúgy, ahogy máskor beszéltek, hogy a Maris néni elmondta a Julis néninek, a Julis néni továbbadta. Na igen. És akkor lehet, hogy a vége nem ugyanaz lesz, hogy elszakad, de hogy ha ők szoktak ezt is csinálni, akkor másik már hozzátesz, hogy azt is szoktak csinálni, mindegy, de hogy a száj útján, ez a szájjárás útján többnyire, de ugye megcsináltuk azért ezt a Facebook csoportot, vagy ilyen oldalt, és akkor ott azért föl tudják venni velünk a kapcsolatot, de ahogy mondtam is, nem nagyon dolgozunk idegeneknek. Vagy valamelyikünk, hogyha nem ismeri, félünk is valamilyen szinten, de azért meg szoktuk ismerni, vagy ismerkedünk az emberekkel. Volt már, akinek dolgozunk, nem mondom azt, hogy nem csátunk másnak ilyen dolgokat, de azért még egy óvatosan kell a dolgokkal bánni, hogy na, nem akarom mi se ráfázni, de jó van, Vajdaságban mindenki szerintem tudja, hogy a maszek az mindig a legjobb. Ez így van. Vagy hogy, ahogy mondjam, hogy eleve az állásod, meg a munkahelyeden kívül kell foglalkozni mással is, mert akkor nem jött el az egyik dologról a másikról. Mert Szerbiában élünk, igen. Így van, mert Vajdaságban. Pontosan. És egyébként terveztek pályázni valami prosperitátis dolgokra, mert ugye ősztől indulnak. Így van, már nézegettük, melyiket igazából van, aki ebben foglalkozik, hogy felkérünk. Nem sajnáljuk tőle azt a pénzt, hogy inkább legyen egy olyan ember kezébe ez a dolog, aki ebben foglalkozik, mint hogy mi megpróbáljuk oldani, mert nem merjük kiadni éppen azt a kis összeget, vagy jobban nem kicsi, de általában azt hiszem az ilyen pályázatírók, azok az a 100-150 eurója írkálják. Igen. Most, ha azt nézed, hogyha mi fejlődni akarunk, meg azt akarjuk, hogy működjön, meg hogy lendületes legyen, hogy megmaradjon ez a lendület fejlődés pontjából, akkor nem ezen a 100 eurón kell, hogy felakadjunk. Hát nem. És igen. Akkor inkább fizessük ki egy szakember kezébe legyen ez az egész dolog, mint hogy ráfázzunk azért, mert éppen én nem jó írtam meg, vagy a kollega. Igen, egyezem. Mert ugye nekem is a szempont lenne, hogy fiatal vállalkozókat ugye támogatja a Prosperitáti Alapítvány, és hogy ez nekem is szem előtt van, úgyhogy örülök, hogy nektek is, úgyhogy reméljük, hogy mindkettőnk pályázatát majd jól fogják elbírálni.
Úgyhogy egyezem a nézőpontoddal. De akkor igazából most így, te sem vagy hivatalosan vagy. Még nem. Szóval, még hogy nem, neked is még ez nem. egy ilyen... Tehát én még ugye, mint tanulóként vagyok úgymond számon tartva, csak van itthon egy kis helyem, ahol így csillelgetek. Igen. Én is mindenféleképp szeretnék céget nyitni, mert ugye, hogyha vállalkozással rendelkezem, ugye igaz, hogy számlázni kell erre-arra ilyen dolgok, de... Jó, már ott is vannak kis kapuk. De ahogy te is mondtad, a nagy kapu kitárul előtted. Pontosan. És több minden is lehet megpályázni, akár külföldi dolgokat is, itthoni dolgokat is lehet pályázni, jó emberek magadat hirdetni is. Igen. Bírsz kirakni az utcára táblát, hogy igen, jó napot. Köszönjük. Hogy nem kell keresgetni a dolgokat. Igen. Rajta kerülünk a Google Maps-en is, ugye ezáltal, úgyhogy ez egy fontos dolog. Csak ugye még fiatalként ugye nehéz meglépni ezeket a dolgokat, egyáltalán odáig eljuss, hogy hivatalosan tud ezeket a dolgokat csinálni. Igen. Mindenféleképpen én úgy gondolom, hogy kell segítség, mert igazából hiába nálunk is Tamás nagyon jól dolgozik, meg nagyon ügyes, meg tapasztalt, meg igazából tényleg nagyon talpra esett ember, és meg tud tényleg mindent csinálni. Ha nem így, megcsinálja amúgy. De jó lesz, akkor is jó lesz. Olyan nincs, hogy nem tudjuk megcsinálni. És mindenféleképpen, de az, hogy értsen az adminisztráláshoz, biztos, hogy nem ért. Tényleg, hogy úgy van, hogy ő azt nem csinálja. Jó, hát nem polihisztos. Azért mondom, hogy mindenféleképpen bele kell esni, utána kell nézni a dolgoknak, illetve olyan embert megkérdezni, aki benne van, vagy tapasztalata van, és akkor más nem segítséget kérni, vagy valakit foglalkoztatni abban, hogy akkor figyelj, én nyomom a tetkókat, te csak rendezd a papírokat, szerezd be a amik kell nekem, persze, meg minden, én meg nyomom a tetkókat. Igen, ugye. Ez ugyanúgy kellene, hogy majd nálunk is működjön, csak hogy figyelj, te rendeld az anyagot, ezt, mi nyomjuk az ipar, vagy rajzolok, vagy bármi, és akkor... Ja. Pláne, hogyha valaki olyan aranyhaj memóriájú mindén, hogy én mindent elfelejtek különben, tehát muszáj felírkálnom, meg ez is elfogyott, meg ez fog jönni, az fog jönni, és igen, hogyha egy jó menő vállalkozást szeretnél létrehozni, az általában egy ember nem elég. Hogy te magad helytállj, gyakorlatilag lehetetlen. Nem, meg néha ketten sem. Hát néha ketten sem, de egy magad meg pláne nem. Úgyhogy ez meg pláne jó, hogyha van az embernek. Főleg igazából, ami számunkra szerintem a nehézség, az, hogy abszolút. Én úgy gondolom, hogy nehéz elmenni jelen pillanatban a Szerbiába ezeken a rendszereken, mert egy az, hogy szerintem nincs is normális rendszer képítve, ugye. Magyaroknál már sokkal könnyebb, ugye digitális formában persze, már nagyon működik minden, de itt még ez a rengeteg, ide menj, oda menj, azt a papírt, a harmadik visszaküld, hogy az első nem csinálta meg azt a papírt, akkor menj vissza, kivárod újból a sort. Szóval ez a rengeteg papírizáció még, ami jelen van, ugye nehéz. Az. És hogyha valaki már tudja, hogy figyelj már, ide nem írtad rá, ne kelljen már visszajönnöm, meg ismeri már, meg van egy kis vezája, vagy bármi, hogy nem kell neki várni fél napokat, akkor inkább fordulok egy olyan emberhez, és akkor mondom neki azt, hogy esetleg tudná vállalni, mennyi összegét csinálná ezt hónaponta, vagy bármi. Ez a minimális befektetéshez kell? Hát muszáj. Igen. Ahhoz, hogy te folyamatosan tudj dolgozni, szerintem ahhoz kell lesz. Egyezem veled. Mindenféleképpen. Amúgy te ugye ketten vagytok ebben a vállalkozásban valójában, jelen pillanatban, igen, és te ugye a rajzokért vagy jobban felelős, ugye? Hát igazából én nem nagyon tudok heggeszteni. Heggesztettem már, de az nem egy profi heggesztés. Majd belejössz. Hát bele, meg csinálom igazából. Én általában jobban szabni szoktam az anyagot. Én egy ilyen papucs szoktam lenni, még most az vagyok, mert hogy figyelj, kellene ezt, hozd ezt a szerszámot, akkor én megyek érte, hogy ő ott maradjon, akkor ő heggeszt, akkor vágjál le ekkorát, mert ezt ide fogjuk heggeszteni, vagy oda fogjuk heggeszteni, akkor hogyha csinálok műszaki rajzot, mert ugye ez az mondjuk az én felelősségem, hogyha van műszaki rajzunk, akkor ugye már én elkészítem azokat a dolgokat, amik kelleni fognak, vagy bármi. És akkor, de hát vannak olyan dolgok, amit egymagad nem is tudnál csinálni, mert forgatnod kell, nehéz, vagy bármi, és akkor sokkal jobb így, hogy ketten vagyunk. De hát nem ez lesz a végső cél, ugye? De igen, a rajzolások.
ugye a mai világban a 3D modellezés, illetve az, hogy aztán a műszaki rajzon ezt meg tudod csinálni, az nagyon sokat számít. Látod, illetve le tudod szimulálni, hogyha úgy van, le tudod szimulálni, hogy hogyan fog ez működni, beleírja valahova, vagy ilyen hasonló dolgok, ugye ez sokat ér nálunk is. Még teljesen most nem tudjuk kihasználni ezt, azért, mert igazából nincs is idő rá, mert haladni akarunk, meg a Tamás is akkor maga nem annyira tud haladni, sokkal könnyebb, ha ketten vagyunk, jobban haladunk, és akkor próbáljuk egyelőre azt, hogy azokat az időpontokat, amiket megbeszéltünk, azokat be is tartsuk. Nem azt mondom, még csúszás mindenkinél van, mert közben jön egy betegség, vagy közben jön bármi. Ez nem egy olyan dolog, hogy kiesik egy ember, azt akkor a másik majd besegít, mert még ilyen pillanatban nem vagy annyian, hanem ugye itt egymásra számíthatunk, és akkor azért elég fontos az, hogy mindig talpon kell, hogy legyen. Meg hát ugye a másik dolog az, hogy hát ez munka után van. Igen, meg suli, ugye? Tehát hát jó, a suli az most, igen, a suli. Igen, abban is foglalkozni kellene. Igen. Úgyhogy attól, hogy már úgy dolgozok, mint épészmérnök, de nincs meg a diplomám, ugye, és szeretném most már azt a korszakot is lezárni, mert mindig ott motoszkál a fejedbe, valahogy mindig visszajön, hogy nem engedted még el, nincs a hátad mögött, mert még mindig visszaránt, hogy fú, nincs a diploma. Ugye van más középiskolai diploma, de az a diploma, ami kellene, az pont még nincs nálad, mert ez csak időkérdése. Időkérdése, meg egy pár kis. Hát akkor annyi maradt hátra, hogy azt mondjam, hogy sok sikert kívánok. Ó, köszi. Neked is sok sikert. Köszönöm szépen. Neked is sok sikert mindenféleképpen. Úgyhogy találkozni fogunk szeptember 16-án. A Lagziban. És akkor majd ott is beszélgetünk. Úgyhogy annyi maradt, hogy ugye megint köszönetet kívánjak neked, hogy mindent, hogy eljöttél, szakítottál erre időt, és hogy azt kívánjuk ugye a nézőinknek, hogy küzdjenek az álmaikért. Küzdjetek az álmaitokért. Mi is azt tesszük. Hát igen, mi is. Ja. Úgyhogy köszi Zsolti. Én is köszönöm, hogy felkértél erre, nagyon örülök. Nem csináltam még ilyet, ugye, úgyhogy ja, szerintem kurva jó. Szerintem is kurva jó. Én nagyon élveztem. Én is. Megiszom ezt a nyálkálöttyet, jó? Nyálkálöttyet? Most ezt próbál még venni? Ja, hát most csak a nyitás. Melyiket szeretnéd? Miért nem egy megyeset? Megyeset. Nézd csak. De ezt szoktad a végre tenni, nem? Igen, hát de mindig belevágom a végére. Jó. Ki tudod nyitni, mint a tuborgot vágod. Ja, vágom. Szeretem a tuborgot. Én nem. Én ezt nem merem húzni. Hát semmi én megoldottam. Meg. Lehoznám neked a csillagokat. Nekem ugyanez volt múltkor is. Hogy nézz bandzsán valakire. Ugyanez volt múltkor is. Kicsit lentettem magam. Te tudod mit? Mindjárt kocintunk. Egészségedre. Egészségedre. Jó ez a lötty. Jó évjárat, ugye? Jó ez a lónyál. Kicsit lehetne régebb ide. Azt hittem, hogy alkoholosabb lehetne.